Ma a növénytermesztés rendszerében a napraforgó az, ami gyakorlatilag a legfenntarthatóbban állítható elő. Egy újabb kisötöst írhat be magának a napraforgó, nem csak a magjából sajtolt olaj egészséges nagyon és szép a virága, valamint az egyik legkelendőbb magyar haszonnövény, hanem még fenntartható is, hát most mondják meg. És ez még nem minden. A napraforgó azért ideális, mert talán az egyetlen olyan növény, ami legnagyobb mértékben tud a biológiai sokféleségre hatni. Mielőtt sorolnánk, hogy mi minden miatt fenntartható a napraforgó termesztése, ezt a biológiai sokféleséget pontosítsuk. Más néven biodiverzitásnak is nevezik. A lényege ebben a témakörben az, hogy azok a legjobb kultúrnövények, amelyek képesek egy adott helyen a létező legtöbb élőlénynek megteremteni az élőhelyet, miközben nem tesznek más, mint hozzák a termésüket. A napraforgó esetében elsősorban a rovarok számíthatnak klassz kis éléskamrára, és persze lakóhelyre. A napraforgó pont egy olyan növény, ami magához húzza ezeket a rovarokat, hiszen a rovarok és a napraforgó együtt működik, a fej az tulajdonképpen több száz kis virágból áll. És ezekben a kis virágokban nektár van, amit a rovarok összegyűjtenek és a saját táplálkozásukra fordítanak, illetve a virágport is összeszedik, meg azt meg elviszik fiasításra a fészkeikbe. Itt a beporzó rovarok azok a lepkék, a vadméhek, vaddarazsak, posztméhek, és nyilván a házi méhek is, amik ugye a tenyésztett méhek, azok is beporzó rovarok. Csak hogy bármennyire is nyerő növény a napraforgó, egy hónapnál ez sem virágzik tovább, így másnak is szerepelnie kell a rovarétlapon. Biztosítanunk kell a mezőgazdaságban egy hosszabb tartamú virágborítást is, és erre szolgálhat például az a növénykeverék, amit mi összeállítottunk virágos vetőmagokból, ami kora tavasztól késő őszig virágban van, és gyakorlatilag a természetes rovarfajok látogathatják, vagy akár ugye a madarak, vadmadarak is, vagy énekesmadarak is ugye tudnak benne fészkelni és élőhelyet találni. Én úgy gondolom, hogy ez egy nagyon jó jellemzi azt, hogy a mezőgazdálkodás milyen szoros kapcsolatban van a tényleges természeti értékekkel. Amelyekre nagyon kell vigyázni, vagyis fenntarthatóan kell gazdálkodni. És akkor lássuk és halljuk, hogy miben és hogyan segíti ezt a napraforgó. A napraforgó termesztés azért is előnyös, mert gyakorlatilag egy elég igénytelen növény. Tehát nem kíván annyi ráfordítást, mint esetleg más kultúrák, egy kukorica, vagy éppenséggel az őszi búza. Kevés, nagyon ellenálló, például a szélsőséges időjárásnak, kifejezetten az aszályos időszakoknak, tehát ezt jól tűri, jól bírja és jól terem alatta. Kevés tápanyagot fogyaszt, tehát nem kell annyi műtrágyát visszaadni a növénynek. Ugyanakkor pedig rugalmasan tud alkalmazkodni az új, például talajművelési technológiákhoz. Sőt, még a globális felmelegedés elleni küzdelemben is segíthet. A napraforgó gyökere biztosítja azt, hogy a talaj egészséges marad. Ez is egy nagyon fontos rész, hiszen a talajtól ma azt várjuk el, hogy nem csak a növényeket termeli meg, hanem bizony a talajnak meg kell tartani a szenet is, azért, hogy ne kerüljön ki a szén-dioxid ugye a levegőbe, és ne szennyezze ilyen üvegházhatású anyagokkal a környezetet. Tehát a napraforgónak ezek a fenntarthatósági előnyei. Azért van itt még legalább egy nem elhanyagolható szempont. A
fenntarthatóságnak nagyon fontos eleme, hogy valamilyen módon önellátást végezzünk, tehát a terméket megtermeljük egy adott helyen, ott nagyon a közelben feldolgozzuk, és lehetőleg a fogyasztás is ott történjen. És ha összehasonlítom a napraforgó olaj előállítást például a pálmaolaj előállítással, ami ugye a Távol-Keleten megy, akkor az a nagy különbség, hogy ugye azt egy hosszú szállítási láncon keresztül hozzák be akár Európába, vagy az élelmiszereinkbe ugye bedolgozzák. Itt a napraforgó termesztés olyan területeken történik, amik maguk is mezőgazdasági területek, míg például a pálmaolaj termelésben tényleg őserdőket kellett kivágni ahhoz, hogy az olyan nagy mennyiségű olajat termeljen, ami ugye a világpiacra szükséges. Egy szó mint száz, a napraforgó fenntartható növény, és hogy milyen jövő vár rá itthon és a világban, erről is szó lesz. Tartsanak velünk legközelebb is!